Sziasztok! Én Acél vagyok, és ma skyblockozni fogunk egy szerveren. Kirőtt a fa! TT Craft szerveren, és hát... Nem tudom, mit mondjak el. Engem nem akarsz megmutatni? Engem nem akarsz bemutatni? Ja, és itt van azt, aki... Cső. Kéne 64 követ szerezni, és akkor meg lenne egy challenge. Azt mondom, perc. Ja, itt van. Ne! Mit csináltál? Jaj, ijeszges. Mit csináltál? Nem tudom, beleestem a lábába. Jaci, még tanulnod kell. Mi? Még tanulnod kell. Hát tanulnom. Ki ért jobban a skyblockhoz? Hát én. Nagyon. Nagyon. Ki tud cobblestone generátort csinálni? Hát én. Én meg kettest is tudok. Én is. Én meg 8-as. Most már. Meg 8-ast is, csak ahhoz több cobblestone. Több láva kell. Hát én bármit sem tudok, csak legyen sok lába. Ajjaj, kevés HP van, akkor leugrok. Na ezt nézzétek, ezt a bungee jumpingot. Na! És... És mi az? Abban is nagy jumping. Tudom, azt mondtam. Áú. Meghaltam. Nehogy porszívóznak. Bazd meg. Na mindegy. Kirőtt a fa! Remélem akkor nem bejön háttérhang. Elnézést a problémák miatt, uraim. Ezek egy bakközök. Gyere! Ez nagy fa lett. Ez az. Ne! Majdnem leesett. És én estem le! Azt meg. Ott leesett egy sapling. Ne! Egy nálam van, oké. Segítesz leszedni? Mindjárt csak szerem a követ. Csinálj belőle kőlapot. Ez az még egy sapling. Nem érem el. Így. És így. Peries! Bazd meg. Miért nem írtad majd per ilyes, te hülye? Milyen vagyok ilyen? Miért nem írtad majd per ilyes? Hát, hol szóltam? Istenem. Kell még egy csákány. Most már csak fogcsákányt kapsz. Nem baj. Sőt, ideadom az enyémet is, mert Úgy is én. adj már léci egy... Jaj. Egy követ léci adj. Várja. Várj. Ezt innen... Kell egy kő. Kiszedjük innen. De nem... De nézd, így könnyebb. Várjál. Várja. Nézd így. Oda gyorsan álljakok egyet. Gyorsan szedd ki. Várja. Szedd ki. Ez az. Faszom. Azt léci 2 követ. De ez nem tetszik nekem. 2 követ léci. Na végre megállta. A cél 2 követ léci. Pont annyi van nálam. Nem kaptam el. Hol van, na? Te vetted föl. Te vetted föl. Ja, most már jó nálam van.
Várj, akkor kipasszolok minden követ. Inkább rak be chestbe. Na most már van egy kőbaltánk is. Csináltam. Van alma, ez az. This is fa. This is fa. Hey, hol a többi fa? Jó, ott van 2, jó. Premium Plus. Úgy vennék egy olyat. Én is. Premium Plus. Na, van már 8 köved? 8, megint még csak 4. Hajrá. 5, 6, 7. Belemegy a lávába persze. Várj, itt van a chestbe 6. Várjál, Kell 2. várjál. A gyerek ki és rak be a chestbe. Nem. Várjál még szövet. Várjál, Jó, hogy újra. adok 2 követ, és én addig szerek 64-et, mert az egy challenge. 64 követ szedjünk. Oké. Akkor elvileg kapunk érte bőrt. Mert nem sokat érünk, de legalább megvan a challenge. És van egy kemencénk. Várjál. Van egy almánk. Van. Adjál hozzá azt. Hozzá vagy. Várjál. RC. Nézzük milyenek vannak. Kőgenerátor, alma kollektor. Alma kollektor. Na, 2 darab alma. Várjál. Elvársz, könnyű. Kapunk XP, és akkor 2 darab csemete, és az összes fa fajtáiból kell szerezni. Szóval majd el kell vennünk a boltba. Ez az, van egy faszenünk. Van fákjánk, acél. Nézd, mi van a kezembe. Aha, nagyon szép. Bam. Meg. Bam. Meg bam. Meg bam. Kogenerátor. Kimek a fa? Ó, van 8 fákjánk, ez az. Ez az! 3 bőrt kapunk. Kapunk 30 XP-t. 64 követ kell cserélni. Ja, 64. Eddig jól alakul a sziget, nem? Aha. Ó, van 2 sapling már is. De jó. Felejtem, hogy videózunk. Várjál. 2 darab almát a fákról szedjünk. Hallod? Oké. Itt épp gyűjtöm a levelekből. Ez az még egy facsemete. Nem volt. Ezt nézd, mennyi facsemete. Ezt nézd, mennyi facsemeténk van. Hú, de jó. Szerezd majd almát, már 4-et kell. Adja almát, hülye fa. Adjál almát! Adjál almát! Adja almát. És nem ad almát. Segítesz szedni követ? Aha. Várjál, itt. Hogy csinálsz magadnak? Ha adnál 3 követ, csinálnék. Ez 2 volt. Nem, ott van. Ja, jók az. Akkor kéne 64-et szereznünk, és kapunk 2 bört. Nem érünk vele sokat, de azért jó lenne. És minden 64 2-ből? Nem, egyszer lehet csak ilyet teljesíteni. Ó, na mindegy. Megyünk megyünk egy olyan mapra, akkor... na, akkor... Nem hallatszom be. Háttér.
Majd végig játszhatnánk egy mapot, nem? Ja, Skyblockot. Mennyi kő van nálad? 10, 11, 12, 13, 14, 15, 14, Nem szeretném betenni D2-t. az mi? Rablós játék. Hallod? Nem ismerem. Mennyi köved van? Nem. 24. Akkor pakold be a chestbe, mert már meg lenne a... 64. Majdnem leestem. Gyere, rakd be a chestbe. Meg lesz a 64. Sőt, még több is. Megvan. Na, akkor De én akarom beírni. Ennyi a sziget. viszont én bányáztam a többi részt. Jó, han. Szép. Kocó vagy. Generátor. Jó. Várjál. Meg kell néznem. Per. Bakker. Complete. Generátor. Jó, kaptunk 3 bőrt. Acélcső, ez az. Mit kaptunk? 3 bőrt. Ez az! Mondjuk 4 kellett volna egy cipőhöz, de mindegy. Nem baj, de még ne használjuk el, majd akkor használjuk el, mind a kettőnknek lehet, hogy ne veszekedjünk. Na mindegy, szerintem ennek a résznek itt lenne a vége, akkor most már fel lesz. Na, köszönjük szépen. Hello. Sziasztok!